Na hát ugye megígértem, hogy 20 feliratkozónál megmutatom a hangomat. Hát ilyen betartom a szavamat. Na de hogyha már így a hangomat bemutatom, akkor bemutatom a basszom. Csak az egy, hogy nem az összes az én beiratom. Innen alulra vágom, az egyik sem az enyém. Na, az övé. Ezek a beiratok, amik itt lesznek. Egy darab dolog van, ami az enyém, és ez nagyon durva. Szóval menjünk is fel. Itt még nem annyira jók. Ja, a 6-7 az az enyém. Na de itt a 3 az övé rohadt durva, de az enyém is, amit említettem. Hát, mit nem mondjak? Ilyenek. A Bakuru Endeguru az a barátomé, a Moni meg a 2 Moni az a barátomé, és ez az enyém, Eviladon, Yin-Yangos, mennyit tenne? 519 millió. Úgyhogy nagyon durva. Na, aztán ugye most valóban az övé ezek mindegyik. És szóval látom, hogy bocs, hogy ez most ilyen rövid videó, majd csinálok hosszabbakat is. Úgyhogy csumicsá!